Köszöntöm kedves nézőinket! Ahogy önök is láthatják, igen érdekes műszer van a kezembe, de mi is ez a műszer és mire is használják, arról majd bővebben Ináncsi József, a Műta Kft. Ügyvezetője fog nekünk mesélni. Maradjanak velünk! 500-pound monster is dragged by chain and derrick from the bed where it had lain so long, 25 feet deep in the London clay. And while the officer in charge enjoyed a well-earned cigarette, Rip Van Winkle, as the bomb had been nicknamed, was carted off for final disposal. A műszeres talajkutatásnak a lényege az, hogy először elő kell készíteni azt a területet, ahol a műszeres talajkutatás, illetve tűzszerészeti átvizsgálás meg fog történni. Mit is jelent ez a valójában? Ez azt jelenti, hogy értékelni kell azt a területet, ahol majd a műszeres talajkutatás végződik, főleg a második világháborús eseményeket figyelembe véve történelmileg. Azután a területet elő kell készíteni a műszeres talajkutatáshoz, ami azt jelenti, hogy a területet le kell vágni ajnövényzettel, a fákat ki kell vágni, de a gyökereket nem szabad bántani. A harmadik, azt a területet kell GPS alapján kitűzni, amelyet át fogunk vizsgálni, és tűzszerészetileg mentesíteni. A következő része már maga az a folyamat, amikor maga a műszaki tevékenység folyik, tehát a talajkutatás, lőszermentesítés folyik. Spirálos módszer. Mit jelent ez a spirálos módszer? Amikor a műszerkezelő sávban halad, sávban oda-vissza spirálos jelleggel halad, 1 méteres sávban, lőszermentesítéshez többféle műszert alkalmazunk. Egyik, amikor nagyobb mélységben történik a műszerezés, mit jelent ez? Tehát általában 1,5 és 2 méter mélységtől lefelé egészen 10 méter mélységig is használunk műszert, illetve ami 1,5 méter fölötti, tehát 0 és 1,5 méter közötti talajkutatást eredményez. Ez egy másfajta műszert alkalmazunk. Mit is jelent ez a valójában? Ez azt jelenti, hogy egy passzív műszer, ami a Föld mágneses teréhez van bevizsgálva, illetve beállítva, és tudni kell azt, hogy ez egy vastartalmú anyagokat keres, ugyanis általában a lövedékek, gránátok, bombák azok vastartalmúak, ferroanyagúak, és ezt, amikor benne van egy talajba, akkor ezt a mágneses teret, ez a fémtárgy, ez a bomba, gránát, ez torzítja, és ezt a torzítást fogja visszaadni maga ez a nagymélységi bombakutató műszer. Fel kell tárnunk, elsődlegesen meg kell állapítanunk, hogy mi az. Ha az valamilyen robbanó szerkezet, vagy robbanó szerkezetre utaló dolog, akkor megállapítjuk annak a veszélyességi fokát, alkalmazták-e ezt a gránátot, bombát vagy lőszert valamire. Ha nem alkalmazták, akkor mellette található-e még valami, tehát a közvetlen környezetét is kutatjuk. Utána a veszélyességi fokánál és elsődleges beazonosítás után pedig tovább jelentjük ezt. Rengetegféle mindent találunk. Mit jelent ez? Egészen a pici gyalogsági lőszertől egészen a 500 kilós bombáig is. A mostani folyamat, amit már 30 éve végzek, ebben már minden megtalálható volt. Vegyük csak az előző heti példánkat, amikor Kecskeméten egy területátvizsgálás során egy magyar katona hulláját találtuk meg. Magából a hullából is kiderült, hogy ez egy második világháborús katona volt. Első szeretni kell a természetet. Ez az egyik legfontosabb. Szeretni kell az utazást, mert ugyanis ki kell menni a területre, vissza is kell érkezni a területre. A másik, rendkívül szeretni kell azt, hogy a csapatban lévő, ez egy csapattevékenység. Ez nem személyi tevékenység, ez egy csapat. Szeretni kell a kollégákat, tehát emberileg is olyannak kell lennie, ami a befogadást jelenti. Mit jelent ez? Például, amikor 2 hét, 3 hétre megyünk el egyfolytában tevékenykedni, akkor az estéket együtt töltjük. Hogyan töltjük? Hogyan töltjük a szabadidőt is? A területen segítjük-e egymást? Ha az egyiknek mélyebb gödör van, és besegítünk az ásásba, ott tevékenykedünk-e? Ez az első, tehát maga az emberi dolga. A második, hogyha viszont nézem, akkor szakmailag viszont egy rendkívül monoton tűrőnek kell lenni. Ez egy monoton tevékenység, maga a folyamatban a műszerkezelő folyamatosan megy a műszerrel, az ásó pedig folyamatosan figyeli magát a műszerkezelőt,
a feltárásokat végzi, figyeli a műszeri jelzéseit, hogy merre lehetnek azok, tehát egy rendkívül monoton tűrőnek kell lennie.